Nyugat-Európában valódi háborús készülődés van. 27 miniszterelnök, illetve államelnök ül az asztal körül, amikor Európában tanácskozunk. És én azt határozottan mondom önöknek, hogy ők háborúba fognak menni. Európa ezt már eldöntötte, és ha nézik a meghatározó nemzeteket, arra készülnek, a német katonai diplomáciától az angolokig is érdekes, hogy nem kizárt az oroszokkal való további konfliktus, hogy Európa készüljön fel arra, hogy Oroszország tartósan neki hadi ellenfele lesz. Ebből Magyarország szerintem nem fogja tudni kihúzni magát. Szerintem ez lehetséges. De azt biztosan tudjuk, hogy csak az maradhat ki a háborúból, aki megpróbál kimaradni. Az előföld. Mi ki akarunk maradni. A Tisza meg a DK nem akar kimaradni. Ha mi nyerjük a választást, marad a béke. Ha ők nyerik a választást, jön a háború.